Jó napot kívánok, kedves nézőink! Ez itt a könyvbemutató 7. adása. Én Ament Bence vagyok. A mai részben Geronimo Stilton az Óriás Csontvázak völgye című könyvet fogom bemutatni. A Geronimo Stilton utolsó előtti kiadása, sajnos lemaradt az egyes az árcéduláról, és ez el kell mondanom itt az elején, hogy ez is megérte a pénzét, ugyanúgy, mint a Visszatérés a Fukar erődbe, és végül is úgy, mint minden Geronimo Stilton könyv. Én, mivel nagyon nagy dínó barát vagyok, imádom a dínókat, meg végül is a történelmet is nagyon szeretem, nem vagyok stréber, de a matematikát, a németet, azt tanulok, meg végül is minden tantárgyat szeretek, de na mindegy, hogyha felnövök, azt szervezem, hogy paleontológus leszek, vagy valami ügyvéd, vagy a Mercedesnél is szeretnék dolgozni, de hát az még messze van. Nem tudom, már elárultam el, de még 13 éves se vagyok, mert még 12-t nem moshattam el nemrég, szóval na mindegy, kezdjük is el ezt a könyvet. A borító, hát itt is nagyon eltalálták, szép eredeti színek vannak benne. Mondjuk az nekem eléggé fura, hogy szóval az a fura, hogy Alexandra, ugye látjátok? És akkor ez az egyetlen Geronimo Stilton könyv, ami ide belelapozunk, ide az elejére, és akkor itt van, kiadta Libri Magyarország Kft. Alexandra, Libri Magyarország. Az nem kettő ugyanolyan, mint hogyha a Tesco-t meg az Ocean-t összedobnánk, vagy mit tudom én, egy hard rockert meg egy meleget, nem? Mindegy, de végül is Alexandra adta ki, mert Libribe egyrészt sokkal többbe kerül, ilyen, nem sokkal, 300 forintokkal többbe kerül. Ennyire elbeszéltem az időt, na most már azért nézzünk bele a könyvecskébe is. Geronimo Stilton, na erről beszéltem az előző részben, de már ez is újabb kiadás, mert a térkép már nem ugyanolyan, de erről beszéltem az Visszatérés a Fukar erődbe, ott nem ez van, hanem Patty Spring és Pandora kíséretével Thea Stilton, Trappola Stilton, Benjamin Stilton és a jól ismert Geronimo Stilton főszereplő hős egerünkkel ismerkedhettünk meg. Látjátok, ez a rákcsáló hírek is sokkal szebben néz ki. Ja, elnézést. Na. Ez a rákcsáló hírek látkép is sokkal szebben néz ki, mert nem annyira zsúfolt, de mégis vicces. Jó, nem azt mondom, nem akarom fikázni a Geronimot, meg semmiféle rosszat nem akarok róla mondani, mert igazából egyik kedvenc sorozatom, persze a Ropi naplóján és a Haragumin kívül. Nézzünk is bele a könyvbe, úgy kezdődik az egész könyv, hogy Geronimo Stilton kap egy csodálatos meghívást. Ja, nem. Először is úgy kezdődik, hogy Geronimo Stilton rémtörténetet akar elkezdeni írni, de aztán Trappola barátja, vagyis hát unoka testvére, oda megy hozzá egy térképpel a kezébe, amin egy kincs található, mégpedig az Óriás Csontvázak földje, Góbi sivatag, Mongólia, az ugye Ázsiában van, és akkor itt a kincs, hát ezzel most sokat segített, de én a Geronimo Stilton térképeket személy szerint nagyon szeretem, szóval nem azért, mert ilyen túlságosan is igényesek, persze a könyv az igényes, de tök jó szerintem. Jól van, és akkor is még este is egész végig bújják a könyvet, vagy a térképet, és akkor, amikor Geronimo Stilton végre rászánja magát, hogy na jó van, menjünk el Mongóliába, elég rázós útja lesz, mivel, ez előbb van, itt van. Először is úgy azt van, hogy egy normális repülőgéppel megy, utána egy kis repülő,
1500-as évjárat, utána egy kis busz, hát autóbusznak is lehet nevezni, de ki vannak bőrönve a kerekei, és utána teve. Hát nem tudom ti, hogy vagytok vele, de én az állatkertben az egyik nyílt napon én már ültem tevén, és az 1 perc is olyan fájdalmas volt számomra, hogy akkor megfogadtam, hogy soha többet. Azóta nem is szeretem a tevéket. Nem is tudom, hogy hogyan lehet azokon több mint 2 órát kutyagolni. Fú. Nem idegesít fel magunkat. Oké. És akkor itt beülnek ugye a tűz köré egy ilyen mongol családdal. Én nekem is tetszene ez ilyen osztálykirándulós cserkészes feelingje lehet ennek az egésznek. És akkor itt van ott Ogotáj, a hős, a rettenthetetlen és a gonosz. Ogotáj. Hát, elrontott a Geronimoiknak ezt a kiruccanását. Mivel Ogotáj, hát el akarta lopni először is a térképet, és azután meglógott Ogotáj a térképpel és a teherautóval. Meglógott a kutyafáját. Hát meglógott. És még egy irreális esemény, amit jó lenne megemlíteni. Hát Dracólával végül is semmi baj sincs, rövidújú. Megértem, hogy merege van, mert hát azért persze napsütésben a sivatagba. És most jön gyerekek. Te a Stilton egy bőr és hát szőrbéléses bőrkabátba kutyagol, és jaj, gyerünk! Micsoda hőség, milyen meleg van, jaj! Micsoda hőség! Persze Geronimot se értem nagyon öltönybe. Na, és akkor jön egy homokvihar, de egy aranyos mongol család elvezeti őket a jurtájukba, ahol ugye csodálatos, hogy milyen nyugodtsággal érnek ezek az emberek. Itt van például Banana, itt van Makido, itt van Tagik, és itt van Helela. Én is szeretnék ilyen jó, nem azt mondom, hogy a sivatagba, de inkább ilyen vidéki kis elszigetelt házikóba egy ilyen 1-2 napos hetet lakni. Persze nem csak egyedül, hanem családdal, anyukámmal, apukámmal, kistesómmal, nagyszülőkkel. Mindegy. Menjünk is, és akkor itt van Geronimo Stiltonokból kalandos részeiből jól ismert, plusz mese, a 2 lóról szól. Hogyha nem muszáj, nem olvasom föl. Felolvassam? Felolvasom. Élt a prérin 2 ló. Épp az őrlegelők felé tartottak, egy nap az öregebb így szólt a fiatalabbhoz. Én itt megállok, folytasd tovább egyedül az utadat, fiatal barátom, és ne feledd, soha ne közelíts ismeretlen dolgokhoz, és ne nyisd ki zsákot, amiről nem tudod, mit rejt. Ezután elköszöntek egymástól. A fiatal ló elvágtatott. Nem sokkal később nagy zsákot talált az út közepén, és figyelmeztetés ellenére úgy döntött, megnézi, mi van benne. Bár ne tette volna, a zsákból éhes farkas ugrott elő, és fel akarta falni a lovat. Szerencsére abban a pillanatban egy bölcs nyúl jelent meg az úton, és így szólt a farkashoz. Már megbocsássom, farkas uram, de én ugyan el nem hiszem, hogy Kend ebben a zsákban bújt meg. Egy ilyen nagy és erős állat nem férhet bele egy ilyen kicsi zsákba. Pedig igenis beleférek, ha akarod, bizonyítom, ide nézd, mondta a bolond és ostoba farkas.
Ahogy ezt kimondta, belebújt a zsákba, a nyúl pedig gyorsan bekötötte a zsák száját, hogy a farkas többé ki ne szabadulhasson. A ló és a nyúl ezután igaz barátok lettek, és ha jól szétnézel a plérén, talán te is megtalálod őket, ahogy boldogan szaladgálnak. Hát... Mégis van igazságtartalma a történetnek, csak nem értem, miért lóról kellett. Jó, mondjuk több olyan állatot, hogy vágtatnak, nem sokat tudtam volna mondani. Na mindegy. Lehetett volna szamár is, de hogyha már a sivatagban playerin voltunk, jó, bocsánat, akkor tényleg jó aló. Rendben, és megvan, kedves nézőink, megvan a csontváz, az óriás csontváz egyik darabját megtalálta Geronimo Stilton és társai, és akkor itt van a dinoszauruszok szent világa, vagyis a letűnt világa, de én szentet szoktam mondani, mert hát az mégiscsak jobb. Itt egy Diplodocus, tanultak a szerkesztők, nem Diplosaurus, hanem már megvan, hogy Diplodocus. Brachiosaurus, hát igen, szerintem mindenki ismeri a Brachiosaurust, hát talán az aladáros Dino című animációs filmből, és hát ki ne ismerné a leghíresebb dinoszaurusz, ami nem más, mint a Tyrannosaurus Rex. És itt a Stegosaurus, hát most várjunk, belegondolok. Nemrég néztünk a kistesommal egy ilyen filmet. Ja igen, a Tappancs, mi az őslények országa, na azt hiszem abban ilyen, nem, azt szerintem az Ankylosaurus, na mindegy, menjünk tovább, és megvan a Tarbosaurus csontváza. Nem tudom, kinek kell bemutatni a Tarbosaurus. Az egyik legismertebb dinoszaurusz, a Tarbosaurus, amelyet a Tyrannosaurus Rex ázsiai rokonának hittek, hát mivel eléggé hasonlít rá, mint alkatilag, mint kinézetileg. Ez a két lábon járó ragadozó olyan 10-12 méteres lehetett, hosszába persze, és a Góbi sivatag területén élt, mindazt már gondolom mindenki hallott róla, sok helyen találtak ugye maradványokat is róla, addig mutatom, itt mutatom a csontvázát, és akkor a kutatók nemrég, ilyen 2009 év körül találtak egy olyan csontvázat, ami teljesen éppen maradt, és erről a csontvázról szó is esik ebben a könyvben még. Valamint az első dinoszaurusz csontváz, amin bőrdarabokat is találtak, ez nagyon-nagyon föllendítette az egész eddigi elképzeléseinket bizonyos ősülőkről. És akkor, mikor becsomagolták ezt a bazi nagy cuccost, mint hogy a Tarbosaurus csontvázát, Benjamin és Trappola elment, hogy segítséget kérjen, mert hát eltévedtek. Mit tettek a Tarbosaurusok? Hát szerintem nem nagyon nagy kérdés, mivel az imént olvastam föl, hogy a Tyrannosaurus Rex rokona volt, tehát nem, kedves nézőink, nem növényt tettek, hanem húst. Ekkor bizony megjelent Geronimo Stilton barátnője Patty Spring. Mert Geronimo nem tudta, hogy mit tettek a Tarbosaurusok. Hát igen, az a gond, hogy Geronimo szerintem őslényekből egyes kapott suliba, mert most nézzük meg. Nézzük ezt a képet itt a kérdőjel alatt. Én arra tippelnék, hogy húsevő volt. Na mindegy, és akkor még gyorsan megmutatom a csontvázat, mert bakker, már alig van időnk. Hol a csontváz? Atya, jaj, még Geronimo Stilton fejbe is kopintják, hogy ellopják a csontvázat, még pedig Ombra, a titokzatos sajtolvaj című könyvből. Jesszusom, micsoda foldurat! Juhúj! És itt van a Tarbosaurus csontváza. Ezzel a képpel búcsúzunk, kedves nézőink. A viszontlátásra!